Oké, Viktor Anderson, a testvérem egy másik anyától. Igen, lenyűgöző, lenyűgöző. Szeretem kedvelem ezt a lenyűgöző nézőpontot. Üdv a podcastomban, ami úgy kezdődött, szóval úgy kezdtem ezt a podcastot, hogy ez a függőségről fog szólni, és ezekről a bulis dolgokról, és utána valahogy ez átfordult valamibe, ami inkább ez sokkal több, nagyon sokunk számára szerintem a, a keresőknek szól, és ebbe ilyenni alakul, és furcsáknak szól, és te is egy ilyen furcsaság vagy. Igen, igen, az vagyok. Ki elég furcsa? Ki az elég furcsa ide? Viktor, Viktor, Viktor. Jupi, oké, csináljuk. Szóval neked is van egy utazásod a függőséggel. Mióta vagy józan? Egy hét múlva 6 éve lesz. Egy hét múlva, ez nagyon vicces, szóval pont akkor fogjuk ezt bemutatni. Nagyon gratulálok a 6 évedhez, köszönöm, köszönöm, boom. Szóval szerettem volna beszélni valami másról is veled, mert mindketten használjuk az Access Consciousness eszközöket, meg dolgozunk az Access-szel, hála Istennek, igen, hála Istennek, ó Istenem. Szóval én azon tűnődtem a minap, hogy ott van a Bars, és körülnéztem, és Ausztrália nagyon gyönyörű, és nagyon érdekes látni, hogy mennyire boldogtalanok sokan, és azon tűnődtem, hogy oké, el sem tudom képzelni, hogy én hogyan tudnék működni az eszközök nélkül. Igen, pontosan. Teljesen. De az egyik dolog, amiről szeretnék beszélni, szóval nagyon érdekes utazás volt az itt nekem az évek során. Használom az eszközöket, dolgozom az Access-szel, kurzusokat csinálok, és látom, hogy hol próbálom teremteni magam más különböző dolgokként. Ezt így fogom csinálni, és ez a megfelelő módja a tudatosságnak, és a tudatosság így néz ki, és a tudatosság ez. És amiről beszélni szeretnék veled, hogy látlak téged, és főleg az elmúlt években, látom, hogy teremted magad a saját módodon. Posztoltad ezt a dolgot néhány hete, és hogy az egész fejednek a teteje, meg az egész fejed ki van tetoválva, igen. És nekem ez olyan volt, ó, ember, csináld, annyira tetszett ez nekem, és tényleg ezt láttam az emberekben, hogy ezt meg tudod csinálni, ezt meg lehet csinálni, igen, ez az én utam, és én ezt így csinálom. De beszélgettem a testvéreddel ma reggel, és kérdeztem tőle dolgokat, és elmondta nekem ezt a sztorit arról, hogy a te anyukád kiborult rád emiatt, és te azt mondtad neki, mert hogy ő elég érdekes a kapcsolatotok, azt mondta, hogy figyelj anya, én abba hagyom a tetováltatást, hogyha te elhagyod ezt a pasit, és akkor igen, ez túl vicces volt. Igen, ez így volt. De először is szerintem meg kell mutatnod a tetkódat nekünk. Igen, nézzük meg. Hogyha jó az a szög, akkor szóljatok. Igen, nagyon jó. És döltsd meg a fejed. Imádom. Igen, működik. Ez nagyszerű. Ez egy elég vad választás volt. Szeretnék veled erről beszélni, nem feltétlenül a tetoválásról, hanem inkább arról, hogy a teremtés, az életet teremtéséről az elmúlt 6 évben, főleg az elmúlt 6 évben. Igen. Ez valószínűleg ez az időszak, amikor elkezdtem teremteni az életemet. Éber voltam arra, hogy a választásaimmal teremtek. És a tetoválás az azzal kezdődött, hogy elkezdtem kopaszodni, és azt mondtam, hogy jaj, ez nem bulis. Valami bulisat fogok ebből kihozni. És feljött az ötlet, és számomra ez olyan is, hogy kapcsolódik ez
egy elköteleződéshez önmagamhoz, valamilyen módon, nincs több rejtőzködés, csak önmagam leszek, és választom azt, ami működik nekem. És ez tényleg az, hogy ebből nincs visszaút, nem igazán tudod meggondolni magad azzal kapcsolatban, hogy kitetováltatod a fejed, nem is tudod elrejteni. Szóval ez egy kicsi része ennek, és csak imádom. Vannak tetoválásaim mindenhol. Imádom, én is imádom. Imádom ezt az energiát, amiből csináltad. Igen, én is. És ez boldoggá tesz engem. És ítélkezéseket hoz fel. Határozottan érzékelheted a különböző nézőpontokat az emberektől, akikkel találkozom, amit végül is valahogy élvezek, de nem is, ez rendben van, nem is annyira releváns. Milyen számomra az a lényeg. Nagyon érdekes volt, mert néhány nappal ezelőtt megkérdezett tőlem, hogy csinálnám ezt a podcastot veled, és azt hiszem, hogy a múltban megpróbáltam volna nagyon is kontrollálni ezt, és előjönni különböző beszélgetésekkel a fejemben, és ezúttal az volt, hogy csak üres volt a fejem, és szó szerint fogalmam nem volt arról, hogy hova megyünk, és hova jutunk, miről fogunk beszélni, mi pompás, mert biztos, hogy változnak a dolgok, az jött fel nekem erre. És csináltam, amikor Ausztráliában éltem, 2018-ban, 7 évvel ezelőtt, akkor csináltam veled egy ilyen privát konzultációt, emlékszem erre, igen, a te házadban. És emlékszem, hogy te feltetted nekem a kérdést, hogy mi az az egyetlen választás, amit meghoztál, amikor láttad, hogy mit teremtett, és én nem tudtam előjönni egy választással, nem volt egy példám, az egész üres volt, mert nem voltam jelen azzal a választásaimmal, nem voltam jelen azzal, hogy én vagyok a forrása az életem teremtésének, és azon a ponton azért jöttem hozzád, mert be voltam ragadva, mit csinálok itt egyáltalán, és teljesen szét voltam kapcsolódva önmagamtól, hogy a forrás legyek, és hogy legyenek, hogy a választásaim teremtsenek, és a választásaim teremtik, ami felbukkan, és most erre ránézek, és ez tényleg elkezdett megváltoztatni bizonyos dolgokat, és innentől kezdve egy más módon voltam elköteleződve, ami fejlődött évek során, és akkor még egyébként ittam, és más dolgokat is toltam. Igen. És más cuccokat, ugye? Aha, igen. Vágom, hogy mi ez. Szóval kb. Egy évvel később hoztam egy elköteleződést, hogy abba hagyom az ivást, és tényleg én leszek a főnök, és attól a ponttól rá tudtam nézni a választásaimra, és tényleg követni tudtam ezeket, és hogy mit teremtenek. És az a hajlandóság, hogy jelen legyek ezzel, ez tényleg megváltoztatott egy csomó mindent nekem, és ez tényleg felfokozódott onnan, ahogy te is mondtál, hogy az elmúlt néhány év az nagyon-nagyon lenyűgöző volt számomra, és varázslatos, és a dolgok csak felbukkannak a legvarázslatosabb módokon, és elismerem ezeket, hogy ez azért van, mert én hajlandó vagyok ott lenni, én itt vagyok, hajlandó vagyok más módon befogadni. És ez hihetetlen. Ez gyönyörű, és ugye milyen érdekes, hogy a tudatosság hogyan működik, mert ez 7 évvel ezelőtt volt, 6 éve józan vagy, én kicsit több mint 3 éve vagyok józan, és emlékszem, hogy talán az első néhány hónapban, azt hiszem, hogy beszélgettem veled, de nem tudom, hogy hol tartottam az utamon, de nagyon az elején voltam, és ott voltál aként, az energiaként, hogy milyen lehet, hogyha hajlandó vagyok tovább menni. Ez hatalmas inspiráció volt számomra. Szóval köszönöm ezt neked, mert ez tényleg az volt, és az egyik dolog, amiről beszéltem, hogy nagyon sok anonim alkoholista programot csináltam, és tényleg kibaszottul szükségem volt rá. Kellett nekem ez a struktúra, kellett, hogy tudjam, hogy kételj nélkül, hogy van problémám. De amit megtanultam, amit elkezdtem megtanulni, az, hogy ez nagyszerű ezzel, tehát józan lehetek, de az egyetlen dolog az, hogy ami ott tarthat, az, hogy teremtem az életemet, amiről te beszélsz, az is hasonlít erre. És emlékszem, hogy Gary Douglas, ez
azt hiszem, hogy pont azelőtt volt, hogy abba hagytam az ivást, és küzdöttem, és azt mondta nekem, hogy tudod mit, hogyha elkezded teremteni az életedet abból, hogy mi igaz számodra, akkor ez oly módon fog beindulni, hogy el sem tudod képzelni. Igen, igen, pontosan. És bennem meg is hallottalak téged, ahogy beszéltél erről. Szóval hallottalak, hogy te beszéltél. Szóval az a helyzet, hogy fogalmuk sincs, hogy mi ez. Fogalmunk sincs, hogy mi ez. Az, ami neked van, az teljesen más, mint ami nekem van, vagy volt. És ott van az a bátorság, hogy folytasd, és menj egy olyan úton, ahol nincsenek szabályok. Igen, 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 és bátorság abszolút, valamint tényleg észrevettem, hogy ez a hajlandóság arra, hogy kövesd az éberségedet, kövesd azt, ami könnyű, és ne kelljen, hogy logikus legyen, vagy lineáris, vagy ne tud kitalálni, hogy mi az, mert ránézek különböző választásaimra, amiket hoztam az elmúlt néhány évben, ahol tényleg csak az van, hogy tudtam, hogy meg kell hoznom ezeket a választásokat, és utána most már látom, hogy mit teremtettek, és tényleg eljutott ez engem arra az ösvényre, ami hihetetlen, és megnyitott egy csomó minden, de igazából nem is lehetett volna kitalálni azt, hogy abban a pillanatban ezek hova vezethetnek, csak azt tudtam, hogy oké, oda kell mennem. Ugye milyen érdekes ez, amikor... Szóval ennek nagy része, ami lehetővé teszi, hogy ez kiterjedjen így módon, az az, hogy visszanézzel ilyen dolgokra, és azt mondod, hogy ezt én választottam. Tényleg én hoztam a választást, ami megnyitotta az ajtót, ami megnyitott egy csomó ajtót azáltal, hogy én ezt választottam. Igen. És néhány úgymond nagy választás, amit meghoztam, az először is az volt, hogy abba hagytam az ivást, és abban a pillanatban tudtam, hogy meg kell tennem. És tisztán látom, hogy hova kezdett ez vinni engem, és tisztán látom azt is, hogy hova mentem volna, hogyha nem hoztam volna meg azt a választást abban a pillanatban. És ez nagyon-nagyon más. Szóval azt hiszem, hogy 3 évvel azután, hogy meghoztam ezt a választást, hallottam egy barátomtól, hogy ki akartak éppen rugni, különböző dolgok úgy volt, hogy történnek, amit senki nem mondott nekem, de tudtam abban a pillanatban, hogy kibaszható meg kell ezt változtatnom, mert ennek nem lesz jó vége, ez nem visz engem sehova, nem olyan helyre visz, amire vágyom, szóval azon a ponton voltam, hogy tudtam, hogy valami van, és valamit kell választanom, de ez nem kognitív volt, és a másik választás, amikor azt választottam, hogy Mexikóba költözök, mert nem is igazából költöztem Mexikóba abban az időben, csak elmentem oda, hogy Merlin barátomat meglátogassam, 2 hétig akartam maradni, és azt hiszem, hogy Brazíliában voltam, dolgoztam, és az volt, ember, el kell mennem Mexikóba. Tényleg csak ez így kipattant belőlem, hogy valami oda húzott, és néhány hét, amit ott töltöttem, igazából megkérdezték, hogy nem akarnék-e beköltözni a házukba, és olyan sok ajtó nyílt meg, hogy oké, csináljuk, nézzük meg, benne vagyok, és ez megnyitott abban az időszakban olyan sok lehetőség nyílt meg számomra, hogy kurzusokon dolgozzak azon a földrészen, vagy azon a területen. Csomó dolog így megnyílt, és ezek a választások eljutottak oda, ahol most vagyok, és húha, ez hihetetlen. Hűha, és el tudom ismerni, hogy ez azért van, mert hajlandóbb vagyok arra, hogy éber legyek. Hogyha ránézek arra, hogy teremtettem, vagy igazából nem teremtettem az életemet ezelőtt, igazából nem is vettem volna észre ezeket a pingeket, mert annyira szét voltam kapcsolódva mindentől. De igen, teljesen vágom ezt. Valamint nagyon érdekes az még, hogy emlékszem, hogyha megpróbáltam volna ránézni arra, hogy eljuthatok oda, ahol most vagyok, 3 évvel ezelőtt, ez egy teljes lehetetlenség lett volna nekem, de hogy te mondtad, hogy meghozod ezeket a választásokat, vagy hoztál 2 választást, amik katalizátorai voltak az ajtók megnyílásának. Ez akkora erőteljes dolog, és már az Access Me appot próbáltam el
vagy azon ott szörföztem, és akkor Geri beszélt arról, hogy az életed a választásaidnak az összege, és hallottam az első kurzuson is, amit vele csináltam, és azt mondtam, hogy mi a fene, ez az összes szarság csak történik velem. És akkor ezen a kurzuson arról beszél, hogy a lényed, az összege minden választásodnak, amit valaha hoztál, és beszél arról, hogy mindannyiunknak olyan választásaink vannak, amikkel mások nem rendelkeznek, mert ők nem azt választják, amit mi választottunk. És ez megnyitotta ezt az éberséget a világomban arról, hogy mennyire egyediek vagyunk mindannyian, mert senki nem választja azt, amit én választok, senki nem választja, amit te választasz, senki nem teremti azt az életet, amit te teremtettél. Szóval itt van ez az egy választás, hogy meghozod azt az egy választást anélkül, hogy anélkül a szükség nélkül, hogy ki kellene találnod, hogy mi ez, az így és az élést az nagyon izgalmassá teszi, mert minden egyes választásod lehet az a választás, és lehet, hogy minden választásod az, vagy lehet, hogy minden választásod hozzájárul, de hogyha tényleg el tudnád ezt ismerni, hogy a választásod teremt, és hogyha tényleg találnál magadnak néhány példát erre, akkor itt tényleg lehetne az, hogy wow, ez a választáson vajon mit teremt? Vajon ez mit teremt? És lehet, hogy nem is veszed észre mindaddig, amíg nem telik el néhány év, de mennyire kibaszottul pompás azon az utazáson lenni, és felfedezheted azt, amit teremtenek a választásaid. Kibaszottul. Tényleg, hogyha ilyen lehet az élés, akkor wow, akkor hogy lehetsz más, mint hálás ezért is izgatott? Hadd mondjak valamit ezzel kapcsolatban az embereknek, akik hallgatnak, hogy te a beledet is kidolgoztad, hogy eljuss ide, mert tényleg szeretnék erre is rámutatni, mert az ember, és én is nagyon sokszor csináltam, hogy láttam valakit, aki örömteli és boldog, és azt mondom, hogy kibaszott seggfej. Mi? Te így születtél, vagy mi van veled? És vannak bizonyos emberek, akiknek sokkal könnyedebb az élete, de látod, amikor valaki tényleg meghozza a választásokat, szóval most a magam nevében beszélek, és szerintem rád is vonatkozik, szóval ott vannak azok a sötét szarságok, igen, nagyon-nagyon sötét helyeken voltam. Szóval, hogy... És emlékszem egy választásra, amit így elő tudok hozni, a legutolsó ital, amit megittam. Már 12 napja ittam, különböző cuccokat még, csak így kitesszük ide, nem kell ezt így részletezni. Szóval 12 napja ittam már egy húzamban, és visszamentem Houstonba, és volt egy üveg bor, és tényleg csak tisztán azért ittam, hogy lenyugodjak, mert amikor nem ittam, akkor a testem teljesen egy visszavonulásba ment, szóval ott volt egy üveg bor, és tudtam valahol a világomban, hogy abba fogom hagyni az ivást holnap. És eltűnt az üvegbor, oké, csak még egy üveg, és elsétáltam a boltba, és zárva volt, és átnéztem az út másik oldalára, és akkor ott volt valami bolt, és oda mentem, és ott volt ott volt ez az energia, amiről te is beszéltél a választásokról, hogy én csak tudtam, a lényem felbukkant, és csak az volt bennem, hogy oké, ennyi, végeztem. És ez egyik olyan választás volt, hogy csak tudtad, hogy ez az, ennyi, ebbe az irányba indulok el. Igen, és én megpróbáltam megállni, nagyon sokszor próbáltam megállni, de mindig, tehát nem elköteleződésből magam felé, és nem tudásból csináltam. Szóval igazából soha nem működött. Egy ideig működött, és annyi, és ezúttal más volt. És amiről beszéltél, arra még reflektálnék, hogy ez egy utazás. Nem arról van szó, hogy én határozottan nem az a nézőpontom, hogy megérkeztem valahova, és tökéletes vagyok, de
észrevettem, és megtapasztaltam, hogy ez nagyszerűbbé válik, és másabbá mindig, folyamatosan. Szóval azt mondanám, hogy igen, ahogy te is mondtad, hogy nagyon sok választást hoztam, és nagyon sok munkát fetszöltem bele abba, hogy ott legyek, ahol vagyok, és most 40 éves vagyok, és azt mondanám, hogy az elmúlt év az a legélvezetesebb volt. És ránézek arra, hogy hogyan változhatunk állandóan, ez van, hogy oké, mi más áll rendelkezésemre még, hogyha ez ennyire kibaszottul nagyszerű most, akkor nem mindig nagyszerű egyébként. Azt hiszem, hogy mindannyian különböző helyekre eljutunk néha, és keresztül megyünk dolgokon, amikkel lehet, hogy keresztül kell mennünk, szóval határozottan nem minden, csak ilyen fényes, puha, nincsen problémám, la. De nem tudom, amikor elköteleződsz magad felé, és azon az úton mész, hogy mi más lehetséges számomra, akkor tényleg lehetsz. Tehát, tehát mindig tudni fogod, hogy mindig van választásod, ami tényleg kibaszottul megerősítő, mert akkor megváltoztathatsz dolgokat. Amikor keresztül mész valamin, tehát amikor keresztül megyek valamin, akkor tudom, hogy megvan az erőm ahhoz, hogy megváltoztassam a dolgokat. Összehasonlítom a korábbi éveimmel, amikor választottam volna azt, hogy áldozat legyek különböző helyzetekben, és ezzel a választással nem igazán lehetséges túl sok minden más, mint az, hogy tényleg a hatása alatt vagy a dolgoknak. Igen, teljesen. És azt hiszem, hogy ez... Tehát beszélünk az Access-ben arról, hogy megerősíteni a tudásodban, de neked választanod kell, hogy megerősítsd magad, mert ez a másik dolog számomra, hogy ember, ez egy nagyon érdekes, nagyon izgalmas utazás volt, hogy kiszálljak az áldozatiságból, hogy felismerjem, hogy igenis én teremtem ezt az egészet, a választásaim teremtik mindezt, és szerintem az egyik... Azt hiszem, hogy az egyik dolog, ami segített nekem, az, hogy nagyon bíztam magam, és bizalmat nyerjek magamban, hogy felismertem. Szóval, hogy ahogy te is mondtad, hogy nem minden rózsás, egy világban élünk, ahol nagyon sok ember van, de amit elkezdtem felismerni, az az, hogy amikor tisztán látom a célomat, akkor bármi, ami felbukkan, hogyha bízom magamban, hogy valami fel fog bukkanni, hogy közelebb kerüljek a célomhoz, még akkor is, hogyha ez szarkupacnak tűnik. Igen. És ez annyira más, sokkal másabb, mint a korábbiak. Igen. Teljesen. Ez olyan, hogy tisztánlátásod van arról, hogy igen, tudom, hogy hova tartok. Ami tiszta, és mégis definiálatlan, az, hogy ahova megyek, az én vagyok, az több önmagamból, és abból, amit tudok, hogy lehetséges, amit felfedeztem az utazásom során. És emlékszem, hogy hallottam valamit Dane-től, beszélt korábban valamiről, hogy ami tényleg beklikkelt így a világomban. Arról beszélt, hogy Garynek a célja az, hogy több tudatosság legyen a világban. Pont. Több éberség, több tudatosság, és ő ezt tudja, és mi mindannyian tudjuk ezt róla. Kibaszottul ennyi, ezt csinálom, ezt keresem, erre tartok. Ez az, ami lehetővé teszi, megengedi, hogy ez vezesse őt. És emlékszem, amikor Dane beszélt erről, és hogy igazából nem voltam annyira jelen, és nem ismertem el, hogy ez mi számomra. Mert nagyon könnyű belemenni abba, hogy nagyon könnyű, hogy bedobjuk a tudatosság szót. Én tudatosságot csinálom, és én csinálom a melót, de a másik dolog az, amire én rájöttem, hogy mikor jelen vagy ezzel az energiával, hogy mi ez számomra? Igen. Tehát most az volt, hogy nagyon pompás, hogy ezt mondtad. Emlékszem erre a beszélgetésre szerintem, amire
utaltál, az józanságod elején volt, ha jól emlékszem, és igazából a hozzájárulás volt, mert emlékszem, hogy nem tudtam, hogy mit mondjak, és az ember, nem tudom, tényleg így, hú, nagyon szeretnék segíteni, nagyon törődöm Brandonnal, de nem tudom, hogy mit mondjak. De nagyon pompás, hogy elismered, hogy ez hozzájárulás volt bizonyos módon, mert amikor én tehát ránézek az egész létezésre, a lénységre, hogy miként választunk létezni, ez annyira masszív, és annyira sokat teremthet nekünk, magunknak és az embereknek körülöttünk, és ránézek a saját utamra, és nagyon hálás vagyok a testvéremnek, akit szeretnék megemlíteni, mert ő látott engem, hogy keresztül megyek mindezen, ugye? Igen, és ő nem igazán volt nézőpontja erről, nem ítélkezett rajtam. Megengedésben volt velem és a választásommal, és ugyanakkor egy térként létezett, önmaga volt, térűrként létezett, és magáért választott, és teremtette az életét, és észrevettem még akkor is, amikor nem voltam hajlandó tényleg ezt befogadni, nem voltam hajlandó fontolóra venni azt sem, hogy valami más lehetséges, és ő látott tényleg a sötét helyeimen, és volt, amikor a mentőt kellett hívni, vagy a drogklinikára vinni, mert valószínűleg néhányszor már haldokoltam, és csomó mindent látott, és nem is emlékszem arra az egyetlen eseményre, csak felébredtem ott, és hogy a picsába kerültem ide, és akkor beszéltem a pszichológussal, és meg kellett győznöm, hogy nem akartam megölni magam, és nem, én csak partiztam. Lehet, hogy kicsit sokat toltam, de csak partiztam, ezt mondtam. Csak egy kicsit túl sokat. Mi a problémád? Mi a problémád ezzel? Mi a problémád ezzel? Nem, mindenki olyan kemény velem. Mi a kibaszott problémád? Igen, és mindig lenyűgöztek azok, akik meg tudtak állni, mert én nem tudtam, mert amikor én elkezdtem, akkor igazából én sosem álltam meg, én teljesen kiütöttem magam, vagy elájultam, vagy tehát én nem tudtam megállni. Mondja csak. Szóval, hogy ahova tehát amikor hoztam egy más választást, a testvérem ott volt nekem, és én megengedtem neki, hogy ott legyen, mert ő mindig is ott volt, nézőpont nélkül és megengedésben, és önmagaként létezett is, és akkor is ott volt, amikor más választást hoztam, és ez sokkal értékesebb volt nekem, mint bármilyen szó lehetett volna, bárki, segíteni akarsz valakinek, és megpróbálod megtalálni a tökéletes szavakat, hogy rávedd arra, hogy más választást hozzon, de ez nem működik. Én nem fogok kibaszottul megváltozni, mindaddig, amíg nem választom, hogy megváltozzak, és senki nem tud rábeszélni arra, de igazából valaki, beszélünk a létezésről, és valaki létezhet eként, látod ezt, és én látlak téged, azt, hogy miként létezel, és ez inspirál engem, ez invitál engem, és elég szerencsés vagyok ahhoz, hogy olyan sok pompás barátom van a világon, hogy ezt választottam, hogy velük lehessek, és ezek mindig többre invitálnak engem ezeket a dolgok, és ez tényleg az erő, hogy tudom ezt, és mi az, amit választhatok, hogy önmagamat többre invitáljam, és bárki mást, aki hasonlót keres. Én ezt imádom, ez tényleg lenyűgöző. Amit én is szeretném elismerni a testvéredet, mert beszéltünk az unikornisokról korábban, mikor elkezdtük ezt a programot, és ő az egyik, ő teljesen más teremtmény. Nagyon sokan ilyenek vagyunk, és amit mondtál, hogy ott van tehát meglepődsz, vagyis lenyűgöződsz, amikor valaki meg tud változni. Igen, én is, mert tudom, hogy milyen bátorság kell ahhoz, hogy megváltoztassunk valamit, ahhoz más választás kell, ahogy te mondtad, hogy csak mi tudjuk megcsinálni, és te ki tudsz nyúlni, tehát hozol választásokat éberségből, és hozol választásokat, amik olyan, mint hogy a választások lennének, de inkább döntések, következtetésekből. Ezek teljesen különböző dolgok, de hogyan csinálod ezt?
ez volt nálam az a rész, hogy tényleg meg kellett tanulnom, hogy jelen legyek a marhasággal, amiket mondtam magamnak. Tehát a te tapasztalatodból hogyan tudod megmondani a különbséget? Mi a számodra? Van egy, van egy tudás, ami ezzel jön. Igazából nem tudom, hogy hogyan öntsem szavakba, csak azt, hogy azt tudom mondani, hogy csak tudod. Nálam ez az, hogy ha én jelen vagyok, talán így tudnám mondani, hogy ha jelen vagyok, akkor lehetetlen hazudni magamnak. Csak akkor tudok hazudni magamnak, hogyha nem vagyok jelen. Mert amikor jelen vagyok, akkor, és ez lehet, hogy ez tényleg vonatkozik ide, mert így rá tudsz nézni a dolgokra, hogy amikor jelen vagy az életedben, például nálam az van, hogy az egyik dolog, amit korábban csináltam a józanságom során, hogy nagyon sokat írtam. Tehát már majd egy nap elolvasom ezeket, még nagyon sok cuccom van, amiket írtam. Én azt csináltam, hogy nagyon sok cuccot leírtam, mert igazából papíron nem tudsz magadnak hazudni, erre jöttem rá. Próbáld meg olyan marhaságokat írni a papírra magadról, és igazából nem működik. Tényleg csak, mit csinálok? Én tényleg így rájönnél, hogy szóval ez részben ez megtanított arra, hogyha jelen vagyok az életemben, akkor tudom, hogy mikor cseszem át magam. Hú, hát ez nagyon király. Szerettem volna kérni tőled, vagy hogy felhozni azt, hogy mindannyian mások vagyunk, és az utazásaink, a választásaink mások, és voltak idők, amikor én jó barátnak tartalak, szóval követtem az utadat, és vannak idők, vagy voltak idők, hogy kételkedtem magamban, mert én nem fetszeltem bele olyan sok munkát. Tehát te voltál az anonim alkoholistáknál, írtál, és ott voltál a közösségben, és ismernek téged bizonyos területeken. És akkor én meg elmentem helyekre, de én nem csináltam meg ezeket a dolgokat, akkor valamit, tehát, hogy becsapom magam, vagy többet kellene tennem, vagy keményebbnek kellene lennie. Különböző dolgok feljönnek, és valahol tudom, hogy ez nem igaz. Az én utam. És ez masszív volt, és nagyon sok munkát fetszeltem bele, de más volt, mint a tied, nagyon más. És nem csináltam anonim alkoholisták programot. Szóval azon tűnődöm, hogy beszélnél egy kicsit erről, hogyha valaki, tehát ott van ez a hely, hogy ahol összehasonlítjuk magunkat, szerintem ez egy nagyon gyilkos hely, tényleg gyilkos hely, mert hogy az egyik beszélgetés, amink volt az Access-ben, az az, hogy beszélünk arról, hogy vannak ezek a médiumi képességeink a világgal, és valójában ránézhetsz erre úgy, mint a te. Tehát itt vannak ezek az éberség szálaid, amikor meghozol, amikor bármi felbukkan, és azt mondod, hogy belemész abba, hogy miért, vagy hogyan kellene ennek működnie, vagy mások hogy csinálják ezt, és azonnal ott van az, hogy összehasonlítod magad másokkal, és ehhez mindannyian tudunk kapcsolódni, mert mindannyian csináljuk. Fog az életednek bármely területét, figyelj, ez úgy tűnik, hogy nem működik, és ennek így kellene működnie, kapcsolódni kell ahhoz, ahogy mindenki más csinálja, mert hogyha neki működik, akkor neked miért nem működik, és fordítva. Ott van ez a majom elme és a csapdája az elmebajnak, ami előjön, mert hogy ez akkora, annyira érdekes, komplex teremtmények vagyunk, annyira vicces ez, mert hallom, hogy te ezt mondod. Én is ugyanezt csináltam egyébként. Nem csináltam eleget, nem voltam elég, nem választottam eleget. Mit csinálok? De ahelyett, hogy tehát te a saját utadat csináltad, saját módodon csináltad, és én pedig az sajátomon, szóval ez annyira kibaszottul gyönyörű.
Igen, és ott van az a tudás rész, hogy ez annyira tiszta, és mégis olyan sunyi, mert hogy tudod, mire gondolok? Mert hogyha tényleg jelen vagyok, ilyennel, amikor feljön, akkor tudom, hogy mi igaz számomra. De ez a jelenlét kell, amiről beszélsz. Érdekes módon, amikor azt mondtad, hogy én kemény munkát csináltam meg, hogy az anonim alkoholistákat, nekem még akkor sem voltam kész azzal, hogy megtaláljam, hogy ki voltam, és még mindig nagyon sok hazugságon kellett keresztül mennem önmagammal, és tényleg olyan emberekkel kellett lennem, akik kellett, hogy megmondják nekem, hogy kevesebb vagyok, mint a többiek, és hogy elég kevés esélyem van, hogy sikeres legyek ebben, és hogy olyan emberekkel kellett találkoznom, akik el voltak köteleződve a struktúrához, és csak a részletekben való változáshoz, és az a változás, az nem működik nekem. Kibaszható humanoid vagyok, megcsináljuk most, vagy tegnap, ennyi. De a józanságban ez nem feltétlenül ez a mód működik, szóval nekem érdekes ránézni erre, mert nagyon sok dolog volt, amire rá kellett jönnöm saját tapasztalatomból, hogy ez nem igaz számomra. Nekem így kellett megtapasztalnom, és látnom kellett, és úgy tűnik, hogy tehát amikor igazából addig kell úsznom a szarban, amíg csak tudok, amíg rá nem jövök, hogy én nem vagyok egy szardarab. Ez tényleg masszív, mert mindannyian a saját utunkat csináljuk, és talán mindannyian tudjuk valahol, hogy mi kell ahhoz, hogy megváltozzunk, vagy változtassunk. Igen, nekem is van ez a... Ó, ember, olyan sok dolog van ezzel. Még ez is, ez egy kérdés. Ez egy kérdés bárkinek, aki hallgatja ezt, hogy ahelyett, hogy legyen ez az éberséget, hogy mindig abból kapsz többet, amin ítélkezel, amire figyelsz, abból kapsz többet, amire az energiádat fordítod, abból kapsz többet. Hogyha ez a kételj, akkor kételkedésből kapsz többet. Az, hogyha rossz vagy, akkor ha arra figyelsz, hogy rossz vagy, akkor abból kapsz többet. Mi van akkor, hogyha valójában igazán tudom? Szóval az egyik kérdés, igazából 6 hónapba telt, amíg elkezdtem ezt kérdezni, mert hogy ez így, na, mindegy is. Szóval a kérdés az, hogy mi van, hogyha mindez ajándék? És vicces módon, és tényleg ezt most ki tudom mondani, mert könnyű nekem, és tudom, hogy igaz, amit választottam 3 évvel ezelőtt, abban a pillanatban, abban az időben, olyan érzés volt, és úgy nézett ki, és az volt a nézőpontom, hogy ez a kibaszható legrosszabb dolog, ami valaha történhet és létezhet, és most azt mondom, hogy az életem legnagyszerűbb ajándéka. Annyira király, tényleg. Ez egy nagyon nagy rész, mert valójában én nem sajnálom egyik választásomat sem. Eljutottam egy olyan helyre, ahol hálám van mindezzel kapcsolatban, és ez tényleg lenyűgöző, mert bármi is, de tényleg ez része volt az én utamnak, és én itt vagyok, szóval ennyi. És egy gyönyörű férfi vagy, és nagyszerű barát vagy, és hálás vagyok, hogy az életemben vagy. Köszönöm, és én is, és ezzel még azt szeretném mondani, hogy egy hatalmas alakulás nálam az még, hogy elkezdtem felismerni, hogy én lehetek ajándék, lehetek invitálás, hogy lehetek hozzájárulás. Mert hogy rád nézek most, ez annyira boldoggá tesz engem, mert látlak különböző dolgokban, hívásokban, és itt van ez az öröm önmagaddal. Ez nem volt ilyen korábban, nem. Ez egy ilyen manufakturált dolog volt, és hihetetlen facilitátor voltál akkor is, és imádtam veled a kurzusokat, és ott volt ez az ajándék, hogy szavakba
öntöd a dolgokat, és megmagyarázod a választás dolgot, tényleg különböző módokon, de ahogy most létezel, ez annyira boldoggá tesz engem, és ez hatalmas invitálás, szóval szerettem volna ezt így kitenni, mert ez egy hatalmas változás volt nekem, amikor elkezdtem felismerni, hogy én is lehetek ez. Lehetek ez magamnak, de tudni azt is, hogy amit választunk, az valójában hatással van a világra, és tényleg hatással van a világra, és az emberek észreveszik, amiként létezel a világban. Az emberek észreveszik. És ez teljesen nagyobbá és bolisabbá teszi ezt számomra, hogy hogyha nem választom, nem csak magamért választom, akkor választhatom mindenkiért. Ez valami más keres, aki valaki más keres, és hajlandó arra, hogy elkezdjen valami másként létezni, és más választást hozni. És ez annyira kibaszottul pompás, és tényleg ez illik ahhoz, amiről beszéltünk korábban is, a másság annak, hogy a létezésből választasz. Létezésből választani az egy választás mindenki számára. Imádom azt, ahogy ezt így elmondtad. Uh-huh. Igen, ez tényleg az, és nagyon pompás, amikor ezt el tudod ismerni. A múltban azt csináltam volna, ki vagyok én, hogy azt gondoljam, hogy én olyas valaki lehetek, aki ajándék lett. Nem. De az a nézőpont többet teremt abból, egy véges hiányból, egy szarságból, hogy nem vagyok semmi. Most elkezdett felismerni, hogy tehát tényleg mindannyian rendelkezünk azzal az erővel és a választással, hogy többek legyünk. És ez nagyon pompás. Én is ott voltam ezzel, itt vannak ezek a pompás barátaim. És tényleg ez egyik nagy része, hogy őket pompássá tesz és lenyűgözővé tegy és invitálásra, az az, hogy hajlandóak választani. Nem az, hogy mások, mint más, hanem, hogy valamint te képes vagy, ott van a képességet, hogy befogad. Nem lennének ilyen barátaid, nem lettek volna ilyen barátaid 7 évvel ezelőtt. Én emlékszem, hogy beszélgettem Garyvel, és a befogadásról beszéltünk, és hogy arról beszéltünk, hogy én hogyan nem fogadom be a barátságot, és azt mondta, hogy nem az, hogy nem fogadnád be, hanem vagy rá képes. És így megváltoztatta azt, hogy ránézek. Mert hogy tényleg nem voltam képes befogadni, nem volt olyan, tehát az, hogy én jelen legyek veled, nem. Úgy, ahogy most veled, ez nem volt valós számomra, és ez mi kellene ahhoz, hogy a világunk sokkal inkább ilyen legyen. És mit döntöttél el, hogy ki az, aki nagyobb, mint te? Mi van, hogyha nincs senki? Mi csak, aki nagyszerűbb, mint te, csak mások vagyunk. Te Garyt példának, ha vesszük, és akkor már 8 évet dolgozom vele, és most már elkezdem fontolóra venni, hogy barátként tekintek rá, ahelyett, hogy azt mondom, a Gary. És volt egy pompás pillanatom tavaly, és Houstonban voltam, és felhívtam őt, és azt mondtam, hogy itt vagyok, és van egy kis időn, akarsz lógni? És őt együtt lógtunk, és elmentünk meglátogatni őt, és korábban fontolóra se vettem volna, hogy én ezt választhatom. És az annyira, gyere át ebédelni, és igazából néhány óráig együtt lógtunk, és meg egy ez más. Az ő nézőpontja nem az, hogy ő nagyszerűbb, az én nézőpontom volt az, hogy ő nagyszerűbb. Igen, ez csodálatos. Én nagyon hálás vagyok ezért a beszélgetésért, köszönöm szépen. Én is, tényleg bulis volt, nagyon pompás, és szerettem volna megemlíteni még egy dolgot, mert nagyon sokat beszéltünk a választásról, elkezdtem ezt az éves kalandot, ami igazából egy választásváltozásból az a címe, és ez egy hatalmas téma, hogyha valakinek ez bulisan hangzik, akkor be tudsz ugrani bármikor, csekkold le, azt hiszem, hogy a brandonwatt.com visszaperjel egy válasz, one choice. Csekkoljátok le, és Viktor barátom, köszönöm szépen, nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtál, köszönöm, hogy ekként létezel, és ajándék vagy, és ezt választod, nagyon-nagyon hálás vagyok. Testvérem, ez teljesen kölcsönös. Béke veled!